Március 21-e vasárnapján szeretettel köszöntjük nézőinket. A tavaszi napi egyenlőséggel ma a meteorológiai tavasz is beköszöntött. Az újjászületést is jelentő új évszak bizonyos vallásoknál magát az új évkezdetet is jelöli. Így aztán boldog új esztendőt kívánok a mai napon a hazai bahá'í hitű koránkelő nézőinknek, és stúdió vendégeinknek, Farid Parvanénak és Sejem Gyöngyinek szép jó reggelt, szervusztok, ismét nagy tisztelettel köszöntelek benneteket. Hanyadik évet is írja a bahá'í időszámítást, ti is a 2010-es esztendőben vagytok? Nem, a 167-ben vagyunk most. Aha, azért is a 167. esztendőben vagytok, mert hogy ez ugye a vallás alapítástól kezdődő 167. esztendő, és nálatok egy hónap hány napból áll? Mert hogy nagyon különleges mércével mértek. Igen. Ez egy érdekes naptár, de ugye minden vallás vagy kultúrának van saját naptárunk, nem csak mi vagyunk, akik külön naptárt tartjuk. 19 hónapból áll egy év, és minden hónapnak 19 napja van. Sőt, a mai nappal, ami hát ugye az új évetek, a mai nappal véget ért egy böjti időszak. A böjt hány napból áll? A böjt is 19 napból áll, hiszen a böjt az egy hónapnyi böjt, és bahá'í hónapnyi böjt, és ez 19 nap. Nem tiszteletlenségből van itt egyetlen pohár az asztalon, mert hogy olyan különlegesen ünneplitek a böjtöt. Mi a böjt összes vonatkozásáról megpróbáltunk hírt adni, számot adni az elmúlt hetekben, de a bahá'í böjt az abban is különleges, hogy ugye egy nap napkeltétől napnyugtáig tart, és jól hallottam, hogy még egy pohár vizet sem fogyaszthattok el? Jól hallottad, napkeltétől napnyugtáig nem, de előtte vagy utána természetesen lehet. Hát nagyon nehéz ezt úgy európai ésszel felmérni, hogy hogyan lehet ezt, miközben kortyolgat előttetek valaki, ezt megállni. De ez a böjt, ez hasonló alapon nyugszik, mint általában a böjtök, akár a keresztény, vagy mondjuk a ramadán böjt, tehát hogy befelé figyelés, befelé fordulás időszaka? Igen, és igazán Bahá'u'lláh azt mondja, hogy az összes ilyen nem iszok, nem eszek, kérdéskör, ezek a testi dolgok, ezek igazán jelképesek. Mert a böjtben a lényeg az a szellemi felfrissülés, rákészülés a következő évre, és lelkileg egy kicsit felfrissülni. Úgyhogy ami itt lehetne, vagy amit ide képzel az ember, az egy imakönyv, vagy egy szentírás. Ezek azok a napok, amikor a bahályok minden napján az évnek természetesen olvassuk az imákat, meg a szentírás, de ilyenkor egy kicsit jobban magunkba, a lelki életünkbe próbálunk elmélyülni. Hát különleges az is ebben a vallásotokban, hitetekben, hogy nincsen papság, tehát éppen ezért is talán nagyon kötetlenül élitek meg például a Biblia felolvasásokat. Valljátok, hogy ugye a Bibliát nem magyarázni kell, hanem a Biblia önmagáért szól, és gyakorlatilag amikor elvonultok, és vannak különböző foglalkozások, meg kis ima felolvasások, akkor egymás között értelmezitek Isten igéjét. A Bibliát mi nagyon tisztelünk, persze akármilyen bahá'í találkozón is lehetne Bibliából olvasni, viszont rengeteg szentírás van a bahá'í hitben, amiket, ahogy mondtad, hogy együtt szoktunk, akár tanácskozási félen, akár ilyen találkozónkban szoktunk olvasni. Sok bahá'í van, aki Bahá'u'lláh tábláiról könyveket ír, mert hogy az ő saját értelmezését írja arról, hogy ő mit értette. Úgyhogy mi így szoktunk, igen, mert hogy nincs papság, és nincs olyan valaki, aki nekünk magyarázna, és ha például Gyöngyi is nekem magyaráz, hogy ő mit ért, nekem nem feltétlenül kell azt elfogadni, hanem tisztelem, és örülök neki, hogy ő az igazságot máshogy látja. Én meg innen látom, és akkor én meg máshogy látom, és a kettőt egybe rakjuk, és az igazságból még többet értettünk így. Igen, Parvanéról tudni kell, de nézők, állandó rendszeres nézőink bizonyára tudják, mert mindig szóba hozzuk, hogy több mint 20 éve élsz itt közöttünk Magyarországon, igen, és hogy itt találtad meg a bahá'í hitet, az iráni alapítású bahá'í hitet. Magyarországon hányan ünneplik, hány bahá'í hitű emberről tudtok? Körülbelül 1200. Nagyon vészjósló hírekről számolhattunk be az utóbbi alkalmakkor, az utóbbi években, mert hogy éppen Iránban ezt a hitet hát bizony üldözik, és nem is csekély mértékben és büntetésekkel, bebörtönzésekről adtunk hírt az elmúlt hónapokban. Hol tartanak ezek az ügyek?
Hát az a 7 bahá'í vezető, aki börtönben van már több mint lassan 2 éve, most megint április 10-én lesz újra tárgyalás, igen. És eddig volt 2, és abból semmi nem derült ki. Úgy kell venni, hogy a bahá'í közösséget nem úgy elfogadják, mint egy vallási közösséget, hanem egy mozgalom, vagy egy szekta, vagy ilyesmi. Tehát minden, ami az iszlámon kívül esik, az gyakorlatilag egy üldözött vallás. Igen, és azért is, mert a bahá'í központ Izraelbe, Haifában van, azért is azt mondják, hogy a bahá'í közösség, vagy bahá'íok azok kémkednek az Izraelnek. Közben tényleg én szerintem, amennyiben én tudom, és tényleg én élek ezt az életet, nekünk ezzel semmi dolgunk nincs. Én szerintem, ha kifogást nem találnak, akkor ez a pecsét, hogy bahá'í, az elég most már Iránban. Sajnos. Pedig hát a legbékésebb vallásról beszélhetünk világszerte, amely a világbékéről szól, hogy teremtsük meg először magunkban a békét, és aztán sugározzuk kifele emberről emberre, és majdan egyszer ez megmutatja a hatását. Én mindig azt vallom, és mindig azt a kis jelzőt teszem mellé, hogy egy idealista vallás. Lehet, hogy idealizmusnak tűnik, de hogyha arra gondolunk, hogy hogyan lehet egyik anyagból egy másik anyagot, például részből aranyat csinálni, amit elvileg, ha van elég energiánk és erőforrásunk, megtehetünk. Azt is csak atomonként lehet megtenni. Ugyanígy a társadalmat is csak egyénenként lehet megváltoztatni. És nincsen más lehetőségünk, és Bahá'u'lláh pontosan erre hívja fel a figyelmet, hogy forduljunk Isten felé, és újra az ember Isten tulajdonságait próbálja megmutatni magában. És akkor van egy nagyon érdekes mondása, amit én nagyon szeretek, mert azt mondta, hogy ha evilági javakra vágytok, akkor azt akkor kellett volna megtenni, mikor anyátok méhében voltatok, mert akkor közeledtetek ehhez a világhoz. Most már csak távolodtok. Nagyon fontos, hogy az ember először is megértse azt, hogy igazán mi végre ember, mi az ő egyéni küldetése. És amellett, hogy itt ebben a világban él, nagyon sok ilyen lelki jót kell, hogy magában kinövesszen. És hogyha az emberek így kezdenek élni, akkor lehet, hogy március 15-ét is majd másképp fogjuk ünnepelni, és rájövünk arra, hogy a mai világban csak az egység az, ami előre vihet. És csak az, hogyha tényleg meglátjuk egymásban a jót, és Isten szemével látjuk a világot. De ehhez az kell, hogy az ember maga egy lelki változáson menjen át. Tudom, hogy ez ilyen idealizmusnak tűnik, de nincsen más út. Legalábbis Bahá'u'lláh ezt mondja nekünk, és én ebben hiszek. Mivel köszöntitek az új esztendőt például a mai napon? Ma lesz egy újévi ünnepségünk, természetesen imával és szentírások olvasásával kezdődik. De utána valamilyen program szokott lenni, zene, versek, felolvasások, gyerekeknek külön program, és hát egy ilyen ünneplés, ahol eszünk is, iszunk is, beszélgetünk is, van, amikor még táncolunk is. Tehát ilyen mindig attól a kultúrától függ, ahol ezt csinálják. Ez ma lesz 3 órakor egy budapesti szállodában, és mindenkit szeretettel várunk erre. A mai nap az mindenképpen az örömé. Új esztendőt írtok, úgyhogy nagyon boldog új esztendőt kívánok az első hónap, vagyis a ragyogás jegyében, úgyhogy ezt kívánom szerintem minden kedves nézőnknek, akár bahá'í, akár nem, hogy ragyogjanak így tavasz első napján. Köszönöm szépen.